Jártatok már igazi varrószalomban? Nincsennél érdekesebb dolog a világon. Földfonal a fű, fafonala, inda az égfonala, kelő napsugara. Van benne pedálos varrógép, szép kovácsolt vas kerékkel, varróasztalka, mindenféle csillogó tűkkel, gombokkal, strasszokkal és színes szalagokkal. Ilyen volt Málika kisasszony varrószalonja. A falról szülei szigorú tekintete kísérte Málika minden öltését. Az asztalon Cérnácska Szabócska, Málika vőlegénye csak arra várt, hogy egyszer ő is felkerül a szalon falára. Cérnácska, mindent var a Szabócska. Van benne Cérnácska, mindent var a Szabócska. Olló kezeimet élesre fenem, kiutamba áll, azt miszlik beszelem. Nevemről a rozsdafoltot lemosom, aki szembe száll. Cikcakosra nyírom, ha szemembe nézel, nem teszél, ha sátsz, csak három szót mondok. Nyisz, nyusz, nyasz. Miért is nem mentél hozzá az a fes pasomány? Tivoldhoz. Sejem szál, ezüst szál, vékony, mint a pókfonál. Tele a tűfoka, ha van benne Cérnácska, mindent var a Szabócska.